A keresztes háborúk sújtotta világban, ahol a föld remeg, az ég feketébe borul, és az emberek egymást gyilkolják, hirtelen egy vakító fénysugár hasít le az égből. A romokon, vérrel áztatott csatatéren keresztül ebből a fényből egy alak ereszkedik alá. Jézus. De most nem a békehozója tér vissza. Megrökönyödve nézi, ahogy az emberek az ő nevében ölnek, rabolnak, hazudnak. És akkor felüvölt, haragja megrázza az eget és a földet. Mit képzeltek magatokról, hogy hazugságokat terjesztetek a nevemben? Elnyomó, butító vallásokat hoztok létre, amelyek semmi más nem hoznak, csak fájdalmat és szenvedést. Hazudtok az embereknek, és közben királyként éltek, miközben milliók halnak meg a nevetekben. Visszatértem, mert a rengeteg szenvedés és véráztatta föld idézett meg. Minden egyház, mindenki, aki a hazugságot szolgálja, készüljön a haragomra. Az idő, amikor megbocsátás volt, lejárt. Most rendet teszek. Az én nevemben többé nem gyilkolhatnak, többé nem élhettek a hazugságokban. Eljöttem, hogy elpusztítsam a bűnt és a megtévesztést, hogy új világot építsek.